Sziasztok srácok, én Laci Gaming vagyok, és itt vagyok most Bandes Bosszal. Én meg Bandes Boss vagyok, és itt vagyok Laci Gaminggel. Úgyhogy most egy túlélő világot fogunk kezdeni egymással. Nagyon régen csináltam én videót. Andris még most kezdi, úgyhogy... Igen, ez nekem az első videóm, úgyhogy úgy kell megítélni. Hogy lerakom neki is a csatornáját a leírásba. Úgyhogy ja. Én meg a Laci. Itt szerintem amúgy itt maradtatunk is. Ja, jó az a falu, elég nagynak tűnik. Ja. Kiütök egy ágyat. Én is kiadok egy ágyat, mert nekem is kell ágy. Nekem ez most annyira lagosnak néz ki, amúgy. Hát lehet, hogy az lesz a videó miatt. Nem. Nem szokott ilyen lenni szalvíron. Szalvíron vagy? Nem. Rendesen, mert szalvíron nincs nézni. 1.21 pont itt. Jaj, bocs. Te. Nem tudtam, hogy meg lehet ütni egy mást. Hát meg lehet ütni egy más. Elfelejtettem van. Vagy lehet, hogy PvP is. Itt van ilyen bottyú, meg mit tudom. Haha, elloptam. Nézd, Laci, nézd, mit szerszem neked. Világ. Ez üdvösségem ajándék. Mi a fos? Mi az? Ez mi? Ja, ez még a falunak a része. Várj, a creeper Ja, van itt egy creeper. Várj, belekussam. Halak meg ott, mint skeletont. Ott van a creeper. Skibidi-toy. Én szerintem mindjárt este lesz. Azt gondoljuk, mi most nem csinálunk semmit. Hát nagyon még nem, mert fosincson olyan a közelben. Kiszedjük a izének az oldalát, a házaknak az oldalát. Ó, te mit adsz? Ja. Szart. Akkor utána egy nagy semmit ad. És úristen, hát. Ez bajos. Gyere be ebbe, nem. De ebbe a házba, gyere be. De rakom ide. Gyere, aludjál már. Itt vagyok melletted, tesó. Jó van. Mi a fos? Jaj! Megtudtam a falusit. Az a... Úgy nincs harag, tesó. Remélem tetszeni fog nektek, srácok, ez a videó. Szerintem. Mert... megpróbáljuk. Hát fél neked meg egy kezdő számára és elég jó rendes motiváció. Na, ott a sorban van be? Kukkantott egy skeleton. Képernyővel alsó sarkába. És nincsen életem. Tudunk, nem is csinálok baltát. Csak csákány. Én is úgy csinálom, mindig csak csákányt csinálok, mert baltát fölösleges fából. Ja. Most egy kemence ez megvan. Kohót, figyelj, ezt is kírtam. Ja, az jó lehet éjszakát égetni. Legalább, hogy hasznos lesz. Jó, ott van fent. Meg amúgy meg is ölhetjük a hasgólemet. Hát öld meg. Csak az gond még nincsen. Ó, mindjárt megpróbálsz. Gyűjtök itt ilyen. Úgy szedd ki a hogy láttál ilyen szalmabálát? Aha. Azt szedjük már ki, mert az meg jókkal lesz. Akkor szedd ki. Ha. Ja, aztán átváltam. Jó. Húzzá, és akkor tudok csinálni. Jó van. Jó van. Úgy ilyen kiütés az gyorsabb. Akkor majd.
valahogy még volt nálam. Jaj, ezt nem véglet is csinálni. Hol van a kobós? Ő ott volt lent a völgy Ja, itt van. aljába. Mi a kritben nem halt bele a malac? Akkor megölöm a gólemet, várjál. Jó szar helyem van. Aha, gyere. Ne! Úristen, Jézus Mária Szent József, most majdnem megdöglöttem, de most... Ne, virágtól nem bírtam felé. Ez a fránya virág. Jó, mennyit adott? 4 darabot, akkor azt adom neked 2-t, abból tudsz valamit csinálni. Figyelj, én azt mondom, hogy szerez 2 vagy 3 ilyen csákányt. Nézd. Jaj, de adjam már Rossz. kettőt adjam már vissza. 2. Úgy, nem tudom, véletlenül egyszer adott ki. És tudom, mit csinálom. Bagosra. Szóval... Úgy csináltam. Jó, ezt még kéne egy varsot csináljunk egy darabból. Hát még Ez már pajzsot. 2 váltási lehetőségünk van. Megvárjuk, hogy spawnoljon még egy gólem, vagy lemegyünk bányászni. Amit nyilván eszünk. Én is azt mondom. Nekem Vagy van nézd, van kajám itt, is. van rész. Abból tudunk részcsákányt, meg részszettet csinálni. Hol van? Itt Ott lent. szedek. De hogy szóval van a bányában is. Itt vagy? Itt vagy, de ott is van rész, ugye ez nem rész, nem tudom. Hát ilyen sárga-zöldes, kékes. Mondom, ez az csak miből építeni. Ott van. Én nem félek Allahától. Allah Akbar! Jaj. Azaz. Mondjuk téged. Ami szenet kéne szedni amúgy, mert van fent. És az majd egy idő múlva idegesít lesz, hogyha majd szénhiányba fogunk szenvedni. Ja, meg ki kéne égetni. Ezeket mondjuk szént inkább én nem fogyasztanák el ezeknek az égetésére. Itt viszont van vas. Találtam vasat? Aha, Mennyit? 2 darabot. Jó, szenet meg kirobbantott itt mögöttem a creeper. Úgy bekakáltam, mint a fene. Vaj, te mús. Te előtt azt várja. Nem lehet. Ha tudjátok, hogy miért úgymond ilyen laggos vagy furcsa a játékon, azt akkor majd légy szíves írjátok már le. Az olyan, hogyha csak így megyünk, hogy senki nem vezet semmi, az nem lesz annyira jó. Hát tényleg nem. Az micsoda? Mi az? Ilyen nagy menő, hát úgymond ilyen nagy lépés hangok. Ja, az a az a láma, vagy a nem tudom, ló, vagy nem az a vasgólem csinálja ezt a bam. Akkor felmegyek, mert akkor spawnolt egy új. Azt szokta ezt a nagy tübögést csinálni, amit hallottál. Részszettet lehet csinálni? Persze lehet. Hát akkor első szett, az részszett, úgyhogy idején még Amúgy nekem nézek. tetszik ez a rész update, mert amúgy konkrétan a rész cuccok azok Legalább csinálsz belőle valamit. ja, meg egyelőre, vagy na, hát, de egyenlő a kő cuccokkal, a hatékonysága, de viszont jobb a stabilitás, azaz, hogy hát jobb a, hogy mondjam, az, hogy Durability, nem? igen, hogy hasonló a vashoz. A vas és a kő között van a durability-je, de amúgy a hatékonyságában semmiben nem jobb. Ja. Hogy mi nem kohóba izéled? Vár, kohóba lehet ezet? Lehet, hát mert végül is érsz.
Ja, akkor már Rakja. átrakjuk ebbe. Meg Ezt a 2 vasból mit csinálja? Hát add éges ki és add ide az egyiket nekem. És akkor itt tudunk egy Ó, zsákot gyere csinálni. ide. Ó, gyere ide. Amit nem tudjuk felnézek a felszínet, hát ha történt valami. Mert nem értek Jaj! Almámban. Hát majd elég vagyok. Nem, itt valami szamán. Ez izél. Dübög ekkorát. Ez dübög, a keci szamár, hallod. Jó. Úristen. Mert hol van? Még itt egy ügyizselés van, csak hol? Annyira közel hallom, nem. Remélem még megy a felvétel, ugye megnézem. Ja, megy. Víz alatt? Tehát lehet menni? Valahova? Ha majd ha belefulladsz, akkor szar lehet. Nem. Nem lehet átmenni. De azt hiszem ez az egy, mi az, ez a túlélő, azt hiszem nem fog beleférni egy videóba, hogy hiszem még tuti lesz második rész, ilyen part 2. Ja. Vagy megdöglünk is, abba hagyjuk az egészet. Még ez nem hardcore, úgyhogy folytathatjuk, illetve hogy meg fogjuk unni. Jaj. De nem hiszem el, hogy nem tudok craftolni. Szög. De sok cuccod van már neked. Hát ember! Ne irigykedjél csak. Most azt hiszem, az összeset. Ó, csináltál csákát? Csináltam, ja. Hát én inkább csákát csináltam, mert végül is a bolta. Miért csinált a vaskardot, tesó? A kőbolta jobb, mint a vaskard. Tesó. Hát jó, de ezzel még gyorsabban lehet ütni. Ez a kritiász, hát nem volt a döntésed. Én nem szóltam. Én inkább gyorsabban ütök, mint lassabban és ranyokat. Ha. Te veszed el? Erre fogunk és geci is... Anyádat! Várj, egy kicsit lagos a szerver amúgy. Mert egy kicsit késik az ütés. Nem meghaltam, hogy sem. Ezért mondjuk, ezek egyet kritiáltam belét kőboltával. Ezért szar a vaskardot. Megmutassam a vaskardot. Mutassa. Alig vitt le valamit, tesó. Jó van, hát de most, hogyha itt szétkombózom az agyadat. És megöl a gyerek, úristen. Este ledik, úgyhogy már aludni kéne. Elszedtem a cuccot. Jaj, mennyi zombi jön itt a... De hova is? Gyere vissza. Hát, Csak itt van 4 zombi. azt csinálom, hogy kézzel megölöm őket, mi? Na, öljed őket. Én itt meg fogom várni, mert megdög lesz szépen. Várj csak. Jó, adj az utcaimat. Ja, ennyi. Haha. Tudom mit? Azon nincs gyorsan. Tudom, szedek akkor szanát. Gyere, aludjunk már mástól. Ugye, mi lemegyünk a bányába, egy bányát keresünk, és akkor szerintem már ennyi lesz egy part egynek. Jó. Talán még
csinál. Szerintem, hogyha nekem az én videómra összegyűjtjük az 50 like, akkor tudjuk, folytatjuk. Laci, neked nem tudom, te mennyit követelsz a nézőktől. Figyelj, nekem nem kell sok. 50 azért az nagyon sok. Hát Főleg az szerint, első videódra. akkor 20 basszus. Hát most mit mondjam. 20 is nagyon sok. Nekem ez mi volt? Nekem azért attól sokkal kevesebb volt az első videómon. Akkor 5. Na. És akkor már 100% úgy folytatjuk a videót. Ja, hát, ja, 5. Add majd a Nekem lehet 4-10. Add majd a crafting-téből. 10, tessék ott van. Lehet 10. És akkor cheat egy creeper. De ugye részfejsze meg a... Ó, ez ugyanaz. De akkor miért jobb? Hát úgymond... Jó, itt egy izé. Ott egy witch. Hát azért jobb a részbalta, mert jobb a durability-ja. Vagy a rész. Ja, Gyógyítás beállítalát kaptam, baszod. mit? Gyorsítás? Gyógyítás! Ja, gyógyítás. Ja, az jó lehet amúgy. Főleg, hogyha nem... Azért mert pont akkor itt. Várjál, dobok neki kenyeret. Dobtam kenyeret. Vali. Egy bulcskapó. Na jössz. Megyek. Na találtam. Találtam egy találtam. Az jó. Találtam egy bányát, vagy nem tudom, hogy ez micsoda. Mert kanyon. Ó. Ó. Lent van most. Én meg akkor, hát rész az már nem kell, mert már van. Most annól beszélünk, amit lehet a nézők nem is fognak érteni. Hogy érted? Hát egy bulcskapó. Azt ki ez a bulcska. Hát jó van, de figyelj, nem tudom. Ott van egy mob, nem tudom, hogy megyek ki, az mi az. Mindjárt megnézzük. Enderman, ó! Nem. Ja, ne nézzem, Hát hülye nem vagyok. tudom. Már mindegy. Gyere, itt le szerintem. Azon kéne csinálni fákját. Hát jó, lehet kéne. Én csak egyetlen nekem van Optifine, úgyhogy nekem nem kell aggódnom. Jó neked. Haha. Hát én nem voltam Gyere. lusta be. Jó, hát én azt sem tudtam, hogy úgy kellett, de... Ide mondjuk amúgy nem is kellett. Lejönni? Hát, ja, lehet, hogy nem kellett volna, mert nincsen semmi. Ja. Hogy azt te milyen GUI használod a játékot? 2-es. Én is. YouTube-ról. Jaj, jó. Nagyon jó vagyok. Már haza! Visszamész. Na jó. Várj, oda még menjünk fel. Jó, menjünk. Most semmi blokk. Nincsen blokkom. Nekem sincs. Nekem sincs. Nekem sincs. Felső dolog. Ja, itt van. Tudom, szedj. Ó, köszi. Szívesen. Lefogyott. Ó, hogy ez egy ilyen... Ez ilyen semmi. Tényleg ilyen semmi. Nem bírok aludni. Ott semmi nincsen. Hiába jössz fel. Figyelj, azért... Hát van föld meg kő. Hát az milyen jó. De gyere már itt át. Ezt már megnéztem, tesó. De jó, itt nincsen semmi, akkor én itt... Ezt mondom. Lehet, hogy meg fogok dögleni. Nem. Itt viszont van.
Semmi. Akkor Konkrétan. Akkor menjünk ki akkor szerintem a bányából. Vagy bányászunk Ö. még. Ennyi blokkom van. Ja, akkor bányász. De akkor úgy csinálom, hogy én is tudjak jönni. Kiütöm a blokkot alólad. És akkor úgy fel tudok jönni. Mennyi? Megyek. Egy kis föl... Fasz! Ugorj! Beduplikáltam a fákját, azt láttad? Nem. Akkor 2 jött ki egy darab fákjából. És az egyiket felvetted. Remélem már a vízébe tudom egy passzettet csinálni. A kettőnket. Figyelj, itt nincsen, és itt is a tenger van. Nem kéne hajózni? Úgyhogy ja, hát lehet. 21 perc. Nekem is. Talán lassan 22. Ulával. Úrszajt. Valahogy csinálja már egy hajót. Azt szedtem fel. Jaj. Ez most. Hittem. Hát elég egy. Na gyere. Jó. Nem bírom. Mennyi? Én meg tudlak ütni. Várj, eszek egy kis cukorkát. Az rád fél. Nekem már lassan a vacsorát kell főzni. Te is tehetnél te családodért, hogy főzöl rájuk. Bár nálam most nincsen itt a senki. Hát akkor is, akkor magad. Csak én. És nem is cukorkát zabálni. Jó, van Pali, én most cukorkát akarok zabálni, akkor cukorkát zabálok. Aztán az egész. Pali, az jó lesz. Jó hosszú. Ja. De amúgy miért mentünk el a falutól? Nem Tudom. mindegy. Mindegy, de olyan napos. Nekem így a víz, még minden. Nekem nem. A fene. Te most mit driftelgetsz? Trükközök addig. Hát ezek most egész unalmas egyenes utas. Hát mit csináljuk most? Így ilyen gombahely rájutunk, tudom, ez óceánok közepén. Az jó, nem úgy. Ja, az ritka. Egyszer egymás mellett találtam 2 is, amiben egy ilyen kis blokkból állt. Meg az- Ja. Hát egy blokkból állt az egész. Volt egy yellow blokk, és az volt ez a mushroomos fos. Az jó. Meg amikor az egy blokkos, ugye az egyfás cherry blossomba jön. Hát az legendásan jó volt. Édes hagyi. Nagyon savanyú ez a csuk. Nagyon savanyú ez a cukorfete. Az a jó. Én szeretem sajnos cukrot. Itt van 2 pofára iszom a citronlevet. Ja, láttalak, nem? Vagy most elmegy 5 perc. Ja, 4 perc. Ott egy swift verek. Ott van bal oldalra ott volt. Itt van. Ez egy darab ilyen kis izéte.
Ja, hogy ez egy shipwreck. Hát mit hittél? Észre se vettem. Észre se vettem, Pali. Te víz alatt alszunk egyet? Biztos, hogy nem. Hát de ilyenkor kapsz levegőt. Ja, akkor nem szóltam. De belefulladnál. Nem az, hogy víz alatt alszol, tesó. Még benne van egy láda. Ez persze meglesz és elizélődik. Mert mindjárt megfulladok, kicsi. Oh! Tesó. Ezzel útolja, már lopja. És kilopja az eset. Ha! Mindjárt megfulladok. Mindjárt meghalok. Gyere. Nagy mi volt bal Menjél. oldalt? Arra, még. Balra menjél már. És menjünk visszafelé úgy. Mert Erre ment, erre. itt van. Ez csak egy kis szigetnek néz ki. Na, szerintem köszönjük srácok, hogy megnéztétek. De reméljük tetszett. Iratkozzatok fel rám is, Vagy rám is. meg Andrisra is. Úgyhogy ja, Ez a videó ennyi lett volna. Sziasztok! sziasztok!